Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban túlélőzni fogunk Zalánnal. Ja. Jó, hát akkor túlélőzünk. Ja. Hát vágjunk fát. Amúgy ezek ilyen furcsa fák, ilyen tök szép fák. Ez egy picit el van rohadva. Lehet, hogy csak házad, de mindegy. Vagy csak nyírfa, nem tudom mi a neve. Ja nem, ez dzsungelfa. Van benne dzsungelfa. Érdekes keverék. Kraftoló. Csinálok mind a kettőnek egy facsákányt először. Tessék, ott van. Jaj! Hőkorszak. Hőkorszak. Valamelyik ilyen. Kaptam ilyen effektet. Most megteszem azt, amit sosem szabad a Minecraftba, magam alatt ásom. Csinálok kettőt, ebben meg csinálok egy kőcsákit. Jó, én meg keresek addig vasat. Várj, ez vas? Nem. Már vak lettem a sötétbe. Sem vas még. Meg itt, ahogy nézem, itt van shop, szóval lehet vásárolni, csak ahhoz kell egy kis pénz, és nekünk nincs olyan sok pénzünk. Én nekem most pénzed 58. Nekem 100 van alapból. Ja, én azért már előbb még vettem egy snacket, mert már lement a kajacsíkom, ahogy most is. Nekem még mindig van valamiért. Várjál, lett egy bambuszblokkom. Bambuszblokkot. Tudod, 1.20-as új blokk. Ja. Jó. Miért van nálam dispenser? Nem értem. Csináltam. Ilyenek vannak, amikor elveszítem. Nem fért. Várj. Tényleg te kaptál adagolót? Ez szerintem az. Igen, ez adagoló. Igen, már itt a elején meg egy videóról, nem, kort kaptam még. Én is 5 darabot kaptam. Igen, ezt nem tudom miért, de... Ezek, mert lehet segítségért kaptuk, vagy lehet, hogy ezek ilyen levédések, hogy tudod, ilyen le tudjuk védeni a területünket, szerintem ez olyan. Szóval még ne rakja ezek. Ja, dobálj. Én raktam. Várj valaki. Már békén ez a halas levi. Na, jó. Szerintem nem tudom, nézzünk picit körül, nem? Ja, lehet. Várj, csak kiszedem ezt a... Vigyük magunkkal itt a... Mert nem nincs ilyet craftolni. Elég 2 darabot elvinni szerintem. Az egyet meg itt hagyjuk ingyen. Igaz, már amúgy is egyet már találtunk. Ja, onnan. De várj, igazából a bambusz szedjük már, azért lehet pénzt kapni. Azt el lehet adni. Tényleg? Tényleg, én már azt tudtam. Ja, tényleg el lehet. Várj, van valaki itt. Ott egy név. Nincs senki más a szerveren, szóval az Enderman. Ezek Endermanek. Igen, egy Enderman, egy zombi. De ez van, nem. Ja, nem. Ezek szívek. Hallod? Ennek szívük van. Igen, kiírja a szívüket, hogy hány életük van még, az amúgy tök. Csak kéne kaja. Nekem is már elkezdtem egy aprócska picikét éhezni. Ott jön egy zombi, vigyázz! A csákány mindenre képes. Bányászni meg ütni is tud. Na. Ja, tényleg. Menjünk innen. Tudtad, hogyha ezt most én letapasztaltam még régebben, hogyha ráütök mondjuk egy csákánnyal a földre, akkor átvált valami másra, amivel gondolom ki tudod ütni.
Igen, ez működik. Hogyha most... Ja, be akartam csúszni, csak elfelejtettem, hogy itt nem lehet. 2,5 szívem van. Kellene Oh my kaja. god, ez itt nagyon jól néz ki, nézd meg. Várj, mindjárt. Úristen, jaj, Ja. csont, váz, csonti. Csont. Csontika. Nagyon rég találtam egy csontikát. Kell megint kaja. Elköltöm mindig a pénzem, azt újra szedem. Annyi értelme van. Jó, hogy a krumplit a sok. Túl sok lesz a mob. Igaz. Vagy nálam most, hallod, ebből egy jó házat össze lehet hozni itt a parton. Várj, csak a vízbe fulladt. Mik ezek a magmák? Nem Mi ez? kéne, hogy itt legyen. Itt egy pufferfish. Oh, véletlen belementem a pufferfishbe. Én meg sabzottam a vízbe, és szóval kaja. De nem már este van. Már adok, meg. Nem! Azt hittem, hogy ez te vagy, és beugrottam egy... Nem, megtaglott. 1,5 HP volt. És egy csont van, ez pont, hogy mellém lőtt. Ettem egy sneaket. Na, megduglom. Megduglottam. Várj, rá kell tépéznem, mert ott volt minden cuccom. Ja. Ott, onnan ugrottál le, ott látom valami, ott van valami zúzott, nem tudom mi az. Zúzott kőfal? Azt nem én voltam, szerintem. De hol van a sírkövem? Hol van? Ja, erre. Erre van. Szerintem erre van. Jó, meg kéne találni, mert eléggé OP cuccok voltam nálad. És még volt kaja is. Felvetes. Itt van, adjunk a sötét erdőbe. Ezt lehetne túlélő videó is. Ja, ez túlélő videó. Álljatok már. Oh my god. Te milyen sötét van ott? Hát nincsenek meg a cuccaim, de azért körbenézhetünk erre. Áú. Én itt nem tudom már. De itt vannak szivak. Lehet random TP. Random TP-zünk. Várjál, én már TP-ztem random, és tényleg random vagyok. Várjál, ez egy tök jó hely. Ez egy tök szép hely, de építjük a házakat. Várj. Jó. Csak vigyázz, Reggel van, hogy este? fel a halókkal elsek. Jó, túléltem. TP, accept. Nem mozog. Ajja. Gyere velem. Itt egy ilyen házuk, aztán nézd, itt van egy ilyen... Igaz? Már csak ezeket ki kell szedni. Igen, de itt van egy ilyen... Hol megkapunk? Várj, gyere velem, nézd meg, itt van egy szép barlang, ami világít. Tényleg. Nézzük Ezt meg. már amikor lejöttem, észrevettem. De alapú. Ott van szén. Na, menjünk. Kiszedem a szenet. Nem úgy sincsnak. Nálad van egy facsápának fel? Van. Vagy van neked más csákányod? Egy darab kő, amit én használok, de majd mindjárt craftolok neked. Várj, az ott... Jó, az ott nem nézem. Jó, meg fa kéne nálad. Mennyi fa van neked? Hát 0. Akkor mennünk fát vágni, mert az kell. De olyan rossz, hogy éjszaka van, aztán építenünk kéne házat, mert még meghalunk. De várj, leteszek ide egy otthont, hogy mindig vissza tudjunk ide jönni. Igaz. Már mindjárt én is. Én ide egy ilyen biztonságos percet home. Persze, home is ugye a per home mostantól. Ide teleportál engem. Már rossz hova tettem a set home-om. Mert ide kellett volna. Tényleg. Rossz helyre vitt a per home. Nem oda vitt, ahova letettem a set home-ot. Várj, akkor TP arra. Ahova teleportálni szeretnél, nem biztonságos se. Biztonságos teleport kikapcsolva. Hiba. Na, hibát kap.
ott a izém. Nem tudom, most valami baja volt, mindig fogadd el. Na mozog, oké. Jó. Valami baja volt, hogy nem biztonságos helyre raktam le a izét. Set home-ot. Set home. Hát igazából igen, akkor home. Mert megnézem, hogy nekem jó-e. Igen, itt jó, ide rag le. Így. Elvileg nem is jó lesz. Otthon beállítva. Na most már azt írja, most már jó lesz szerintem. Várjál, megpróbálom. Aha. Na jó. Skacok, amúgy közben, egy videó közben iratkozzatok fel, meg nyomjatok egy lájkot. Jól van, Discord. Na, jó. Hát nem tudom most, hogy mit kéne csinálni. Szerintem picit bányászni, vagy felfedezni. Szerintem fát vágni. A legjobb ötlet. Igen, meg ugye most már kéne csinálni rendes kőeszközöket, meg minden. Tényleg velem a második videó van most? Igen, velem a második 2 videót csináltál, ez meg egy másik, hogyha jól tudom. Igen? Igen, még Riválcon full PvP, nem tudom, skacok, hogy valamelyikőtök azt látta-e? Már valaki, Holos, hagyjál már békén, Holos Levi. Máj. Rag magad szerintem elfoglalt, baszkész. Várj, azt írja, hogy ment. Event, az már rég elmaradt. Tudom. Na jó, én most itt craftolom az eszközöket, meg minden. De amúgy furcsa, hogy nem spónolnak mobok, nem? Most van. Ez ilyen ez ilyen nyílis erdő. Írtam neki, hogy adjál már. Más kifejezéssel. Már 5-ödjére. Csinálok ásót, hát ha kell majd még valamire. Igaz. Van nálam valamennyi fa. Mindent craftolom. Hallod? Ezt látnod kéne. Igen? Hol vagy? Nézd Ja. meg, ezt a fát itt kivágom, és nézd meg, mi történik vele. Putty. Ezt láttad, hogy omlott össze a fa a baltával ütöttem? Viszont a balta az nem törik. A balta mindjárt el fog törni. Hát ez nagyon sokat lebír. Várj, hol a crafting table? Hol van a crafting table? Nálam azt hiszem. Ja. Leteszed? Várj, de gyere vissza a homehoz. Erre. Nincs elég. Gyere vissza a homehoz. Mindjárt. Sragla crafting table-t. Mi van? Mi? Jó, hol vagy? Itt vagyok a home-nál. Várj pillanat. Akkor én is Majd én is kipróbálom egy fabaltával ezt a trükköt. A fa nagyon hamar el fog törni. Nagyon megy le a csik. Aha. De ez OP, mert rengeteget ad azért. Az igen 2 is van. van. Kell craftolni, de ez kőből jobban megéri. Párat ütsz, aztán ennyit csinál, meg is van. Igen, de nekem az baj. Van bambusz valahol? Nem tudom. Várj, mert most craftolok. Maradjál itt, én random TP-zek, és akkor is működik a home. Amikor random TP... Hallod? Meghaltam. Elvesztek az utcaim. Nem de gyerek. Abból van nálam sok fa, úgyhogy nem annyira baj. Jó, nem tudom.
Hát jó. Várj, ezt figyeld meg! Hallod, ezt figyeld meg, gyere! Mindjárt, várjál. Balta nélkül nem omlik össze a fa, véletlen nem. Gyere ide, ezt figyeld meg! Mindjárt megyek. Igen? Benne hagytam, és Igen, tudom, ez ilyen. De én is ki tudom venni, amit craftolsz. Akkor craftolj. Addig gyorsan. ládát akarok már, hogy a szükségtelen, hallottam, mennyi fám van már? A 3 követ, azt kérem szépen egy csákányra használom, aztán megyek bányászni. Jó, gyors, itt kiütöttem, kaptam nem egy pici fát, hanem sok fát. Tényleg tudsz venni kajátom? Chipset. Nem, mert most egy lett a pénzem, nem tudom miért, várj. Nekem 10 darab pénzem van. Már kajából még mindig hiányosak vagyunk, mert itt nem szpónol semmi állat. Jó, nem tudom milyen. Megint megvan a pénzem most már. Jó. Érvényes bankot adj meg. Jó, Majd egy bányászomat követ. De te addig ott van rengeteg fa, azt kezd el építeni a házat. jó. Megpróbálok most már nem meghalni. Igen, azért meg kéne tanulni. Most már mind a ketten így meghaltunk egyszer, amúgy. Amely nem egyszer haltam meg. Én is egyszer haltam meg. Csonti miatt. Csonti. Hoztam 45 követ, vagy egy csapkőblokkot, ezt le is raktam. Én meg most csinálok gyors kőeszközöket, mert azzal könnyebb lesz dolgozni. Ja. De várj, ez hogy a fa összeomlik, akkor a bányák is össze tudnak omlani, vajon a csákánnyal? Nem, azok nem. Kipróbáltam. Előbb. Akkor nem sebződnél, hanem a kövek kiütődnének, ugye azt megkapod, meg az ércek, azok kisülve ütődnének ki, tudod? Aha, de nem, azok nem jön, azok nem. Tudom, ez Kipróbáltam, de nem. nem úgy van, de amúgy jó lenne. Aha. Na, egy kemencét csinálok. Na már csak kaja kéne, én nem megyek vadászni. Ezt megnézem, hogy egyáltalán lehet itt kaját szerezni. Mert ha az azért nekem jó lenne. Jó, én meg most így craftolgatok. Csákányomat, a kőcsákány az enyém, úgyhogy nem vett ki annyira. Jó, nekem most már úgyis van minden köve, vagyis hát nem minden. Van egy baltám, csákányom, kardom, meg ásom. Aha. Tudsz adni egy pici kaját, hogy legfeljebb el tudjak menni? Nincs kajám. Valahogy pénzből tudsz venni? Hát de még én most tartogatok pénzt, egyelőre azt csinálom. Bankok listája megváltozott. Ja, bank, igen. Nem, még halok. Jó. Megyek haza, annyi volt a vadászat. 2 szívem van, és nem tudok regenerálni. Dzsungelfából legyen a ház? Nem tudom, lehet. Mából van 3x60. Mennyit van nekem, hallod? Hol van a ház? Ott van. Vagy milyen ház a homunk. Hallod, nekem mennyi van. Gondolom, úgyse kell ennyi fa. Éppen sok, eladom. Ezt a ikot semmi sem éri föl. És még sokat is ad. Várj.
De Háj, hogy hol van a... leomlik amúgy a fa, így craftolgatok most pár baltát, és abból tudok egy kis rengeteg fát farmolni. Vár! Nem, hallod, ne craftold át, hanem csak... Oké, akkor most megvan, hogy mit akarok. Rengeteg fát, mindegy, hogy milyen, csak rengeteg fát vágják ki, mert És kapod a pénzt belőle? Vagy mi? Igen, de ne craftold át, mert úgy nem lehet már eladni. Jó, oké, nem craftolom át, akkor úgy, ahogy kapom. Akkor úgy majd add, csak úgy majd add oda nekem, oké? Ezt eladom én. Azt majd adok. Ó, úristen, tényleg rengeteget ad. 30-at. Nekem 120-at adott. Tudom, de hogyha egyet eladsz, akkor 30-at ad. Jó. Már van, el is tartató voltam. Legfeljebb lesz. Igen, nagyon gyorsan törik, de ez megéri, mert farmoljuk a pénzt ebből. És pénzből tudunk venni spawnereket, blokkokat, meg minden. Érceket is tudunk amúgy venni. Szóval igazából azt 130. ha lusták vagyunk szerezni, akkor inkább vehetnénk is amúgy. Aha, igaz. Van. Na jó, még szedem a fákat erőben. Jó. Ez nagyon megéri. Nagyon megéri. Egy nagyon nagy fát fogok most kiszedni, ebből lesz tokfa. Úristen! Azonnal eltört a balta, pedig még full csikon volt, mert 56 darab fa volt ebbe a fába. Jó, nekem van 407 dolcsim, most pénzem. Várj, adok neked krumplit, mert vettem sült krumplit. Jó. De most csak ez a egyetlen kajaforrásunk van. Nem baj. De ez a legolcsóbb, vagyis nem a legolcsóbb, de ez ad a legtöbbet. Jó, én meg mindig elizélem, hogy hol a crafting table-om, nem érdekel, craftolok egy újat. És csinálok annyi fejszét, amennyit tudok. Én is most arra megyek, mert És nem muszáj, hogy kő legyen amúgy. Jó, én most csináltam rengeteg fejszét. Én most mindjárt elmondom, mennyi fejszét csináltam. De igazából nem kell mondani, csak az a lényeg, hogy rengeteget azt vágjunk fel. Elsőnek is fa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 darab fejszét csináltam. Aha. Ez egy kis idő. Igen, nekem is. Szerintem is. Én is 8-at csináltam még hozzá. És vágom is már is a fákat, mert el a pénze. Pénzből ugye szinte majdnem bármit meg tudunk venni. Tudom, de igazából nem itt csak a pénz a lényeg, de azért el a pénz. Jó. Nem esett a fa. És nem sebződtem. Ez ilyen picit furcsa, mert általában úgy szokott lenni, hogy sebződsz amúgy, hogy arra rádesik a fa. Igen. Ez ilyen szokatlan. Amúgy még valahol itt hagytál egy kevés fát, de mindegy. Ja, ez nem baj, mert 565 pénzem van. 65. 600, vagy 565. Ja, 565. Ja, igen, hogyha shiftelünk, akkor nem az egészet üti ki. Erre most én rájöttem. Nem tudom. Véletlen leugrottam. Annyi, és rám tettem a blokkot.
Már fával építek. Igazából mondható, majdnem végtelen fánk van így. Ha? Nem is érdekel most, hol van a spawn, az a lényeg, hogy kell fa most. Majd per hómmal oda megyünk. Ez. Jó. Várj, ennek van egy spawnja, ahol vannak NPC-k, meg mindenféle. Aha. Per spawn, amúgy segítők, etetők. Hallod, vannak ilyen minionok, akik helyettünk csinálnak valamit. És van közte egy ilyen, aki a magától vágja a fát. Mindenhonnan? Mindenhonnan. Ja, oké, akkor azt vedd már, meg mennyibe kerül. De hát azt nem fog megvenni, egy ha ma 380 000. Bro. Nekem is csak 274. A követ el lehet adni. Igen. Hát de nem volt valami sokat. Miért? Mennyibe kerül? Vagy mennyit ad? 0, valamennyit adsz, most nézem. Az 64 darab 3-at ad. Kiégeted meg 5-öt? Akkor fa éri meg a legjobban. Most teleportáltatok random, és remélem nem fog belehalni, mert remélem nem fog olyan helyre teleportálni, ahol meghalok. Hallod, végtelen kaját. Végtelen kaját. Miért? Miért? Ezt látnod kéne, itt végtelen búza van. Várj, rá TP-azom. Picit veszélyes helyen. Amikor ide tépéstelek, akkor nem mozogja annyira. Nézd le, mennyi. Ez kéne nekünk, de nincs víz. Vagy de ott az nem víz. Nehogy leugorj. Nem fogok. Várj, van nálam. Lehet venni, megnézem, hogy lehet-e venni vizes. Majdnem tudok venni, majdnem tudok venni. Várják, egy picit. Mennyibe kerül? 600-ba. Vizes. Várj, nekem van 274. Várj, per paj. Akkor várjál, utalj át nekem várjál, mondom mennyit, 45-öt. 45-öt utalj át, 45-öt. Várj, igen, matek is, 45. 45. Jó, 600-on kb. És most... Várj, te tudsz MLG-zni? Nem MLG-zük, leeresszük a vizet. Szépen lassan. Ja, igaz. Én azt hittem, hogy MLG-zünk. Kidobod? Nem, nézd, oda... Jaj, várj, ez nem jó ötlet, mert bele fogja rakni a lombba a vizet. Ja. Várjál, nézd. Gyere. Most ezt így teszem. Picit óvatos dolgot csinálok, meg veszélyeset is. Na, most várj meg, még lemegy. És Júj! Vigyázz! Jó. Júj! Jó, hát. Jó, most már igazából lehes. Úristen, itt megy. Oké, végtelen búza. Jó! Milyen OP hely. De én most erre kíváncsi lettem, hogy mi ez a kék hely. Várj, búzát el lehet adni. Léci, el lehet adni. Igen, el lehet. Adod, vagyis hát nem ad valami sokat ízre. És nagyon elkezdtem örülni, de nem tudom mi. Mennyit adnak érte? Hallod, 64-ért adott nekem 149-et. Oké, ez. És még ennyi búzánk van, igazából megérni eladni, azt utána majd abókaját venni. Mert igazából 3 darab, 64, 100, igazából nem jön ki 145 kenyér, vagy nem tudom mennyi. Lett 1000 dolcsim. Lett 1000 dolcsid. Hú, ez nagyon farmoljuk ezt most azonnal. Igen, ezt farmolni kell. Igazából erről még ez a videó még nem szólt másról, csak farmolásról. Érdekesen. Meg a Gent... De hallod, inventory fullon van. Van creeper, ebben vannak mobok már, itt már vannak mobok, azokkal vigyázzál picit.
Jó, én most éppen dobálom ki a magokat. Hallod, már 2000 van. Már 2000 pénzem van. Csak kajámni. Ja, de van még. Oké, van még. De hallod, ásóval üsd, mert akkor többet ad, ha kiütöd. Tényleg? Vagy de nálam, várj, akkor craftolok crafting table. Legalábbis a mellette levőket is kiüti. Tudom, de én nekem krumplival is kiütötte Ja, akkor a többit. üsd azzal. Várjál. Melyik nekem? Hallod, 3000 van már is. Ja, én még el se adtam. Miért ad magot? Mert azt tudtálom kidobálni. Magot is el lehet adni. Ja, Az is az. jaj. Megint éhes lettem. Hát Oké, mi jó. fogunk farmolni egy kicsit. Tényleg te láttál ilyen videót, amiben ez a mamádnál vagy? Egy picit megkorog a gyomrod. Azt a mamád már jön tankokkal, amikben mind kaja van. Fú. Ezt a videót már láttad? Szerintem igen. Na, jó, hát eléggé sok pénzt, meg ilyesmit. Hallod, Vagy te megint... 4000 van. Csú, akkor én is eladom. De igazából lehet, hogy most már kéne mást is csinálni. Igen, de És ide akkor... le kéne raknunk valamit, hogy bármikor ide tudjunk jönni. Tényleg, én lerakom a set home-ot, oké, ide? De mondjuk sok mindent ott se csináltunk, szóval ide lerakhatjuk. Igazából lehet, hogy itt lenne a bázisunk. Mert Igen, sokkal mert kedvezőbb. Igen, végtelen kajánk van. Vagy várj, itt vannak varpok. Az jó lenne. Nem, nincs. Enderman is van itt. Creeper is. Igen, éjszaka picit veszélyes. Creeper, skeleton, csontváz, pók, minden van itt. Tűnjünk innen. Gyere a vízbe, be a vízbe. Nyugi, nem kell félni. Én nem úgy se tudom már, hol vagy. Várj, itt még van valami kidolgozva, itt valami sátor. Nem állj, vagy tépész rám. Nem Itt valami furra. Itt a mogók. Csak annyit kell beírnod, hogy annyit ír be. Valami biztonságos helyre, jó? Jó. Azt ott tépéz rám gyors, mert itt van konkrét egy igazi ilyen túrahely. Egy ilyen... Elmentem a tűzre. A kaja bejön be? Igen, ebben, itt a búzásnál. Fogadd el. A búzásnál van. Igen, TP, OCEPT. Jó. Jó, megvan, még elvisz. Jó, itt. Igen, már fújra itt van egy izé. Igen, a hordó az meg lehet itt a... Nézd, már van valami a hordóba. Nézd, már van benne cucc. Sárgarépát is terjeszthetnénk itt. Tényleg a sárgarépa, az nem... Azt ültessük el, azt ne adjuk el, majd lehet, hogy az is ad. Igen, az ad, azt tudom, a kajáknál lehet venni, úgyhogy el... A búzákat, de egyszer ugye ki fogunk fogyni, akkor nem kéne visszaültetni majd valamikor. Itt egy darabig még nem fogunk, mert itt is van a dombon. Igen, és ugye vele én még nem raktam le set home-ot, ide leteszek set home-ot-e. Igen, ide rakjad. Mert ugye innen mert én még fedezek fel helyeket, meg tudod. Csak ide, home. Otthon beállítva. Jó, én ide ezére raktam erre a falra. Okay. Én meg ide raktam. Aha. És itt még van egy picike izénk is. Csak tudod, kinőne egy fa, azt így széttörne az a korsó. Ez jó, hogy itt nem tud. Ez egy nagyon jó bár. Itt kéne maradnunk örökké. Ja. Itt még fák is vannak ráadásul. Úgyhogy ez egy ilyen mondható majdnem sivatag. És mégis van. Szóval itt igazából nincs hiányunk semmiből. Ja.
Csak a házat majd kéne csinálnunk. Jaj. Most a puskaport nem lehet. Jaj, de itt nincsen fa. De van. De van sok azért. Várjál, ezt innen kiszedem, hogy az ilyen ne dísz legyen, majd lehet dísz, csak most egyelőre kell nekünk itt a rendes fa. Szerintem én ültetek amúgy fákat, mert picit kevés a mi helyünk közelébe. Igen, az lehet, mert... Én meg addig még farmolom még mindig a itt a pénzt. Jó. Majd utalsz nekem is, hogy legyen nálam is. Aha. Mert én itt addig megépítek egy picike bázist. Még nem valami szép, de igazából erős egy bázis lehet még. De pont, hogy a tűzben nem kéne belemennie. Kaptál? Ebből már azért meg tudunk élni egy jó kis ideig. Igen. Amúgy az elején még ilyen tök noobok voltunk, most meg már tök jók vagyunk. Igen. Na. Ez így lesz a mi kis bázisunk. A mi kis falunk? Itt még. Na. A bázisunk. Elsődleges bázisunk. Ebből sok kaja jön. Ebből. Ja, igen. Vagy mennyi jön? Mennyit? 3 jött most. Ez bal szerencse volt, de nem baj, az is valami. És már is meg kell egyennel ilyen haló. Mit tudunk venni ennyiből? Várjál, Ender Pearl tudunk venni nagyon olcsón. Ender Pearl-t ne vegyél, mert még nem éri meg, amíg nem megyünk Endbe. Hát jó, de 156 darab. 156? Mennyibe kerül? 156 darab Ender Pearl. Mennyibe kerül? Mondom, 150. Ja. És az mennyit ad? 16-ot ad? Hogy érted, hogy 6 darabot, de amúgy az is megéri. Igazából igen, ha azt vedd meg, vegyél le. De ne sokat, csak 64-et. Várjál, farmolás, hadd itt. Facsemetéket veszek amúgy, mert 61 darab. 61 darab. Na. Már értetőbb. Na, elültettem 2 darab csemetét. És pont a tűzre megyek. Jó. Érdekes. Én nem. Na várja, mindjárt csak egy másik. Tényleg én nekem a Ancient Edition, amire 48-on admin vagyok. Igen, én ott admin vagyok, amire 48-on. Jó, én most még egy kicsit kifarmoltam, még 1000-et, ebből megnézem, hogy tudok-e valami hasznosat venni. Jó. Tudok venni én is megnézem. Tudok venni egy gyémántsákányt. Várjál, obszidiánt kéne megnézni, hogy ezt lehet-e. Hát ott full olcsó az obszidián, át tudunk menni bármikor a nedőbe, bármikor. Aha. Várjál, akkor én most szerintem egy pár darab szettet veszek mind a kettőnknek. Igen, én egy csizmát már vettem magamnak, egy gyémántot. Ja, jó. Tudtad, hogy én íjásznak sokkal jobb vagyok, mint PvP-snak? Én meg PvP-snak vagyok jobb. Én íjásznak sokkal jobb vagyok. Bármikor át tudunk menni most már nedőbe. Ja. Én veszek most ételt, mert abból vagyok most kifolyva. 70-et, akkor én... Oké. Hol vannak?
Jó, begyújtottam a Nether portit, majd itt később átnézhetünk a Netherbe. Oké. Itt amúgy ezt a gyújtót ide leteszem, még jól jöhet. Jó. Én vettem magamnak íjat, és ott van kaja ládába. Majd. Jó, csak itt beleraktam a lövedékem. Farmolok. Én nekem most... Oké. Jó, én szerintem átmegyek gyorsan a Várj, adsz valami cuccot? Mert én nekem csak gyémántcsizmám van. Most nekem sincs már más cipő meg sisakon kívül, mert az most rajtam van. Várjál, alatt találtam egy bányát, amiben nincs mob, és van rengeteg vas. Lootoljuk már ki, melyik az. Ez az? Tipi az rám. Van kaja. Itt van, Várj, sebez a malac. Sebezett a malac, hallod meg? Megnézem én is. Megtámadott a malac. Mi láttál? Hát miért támad a malac, he? Na, nézd, Tudom, de megtámad. Be a bányába. Van smaragd is. Vigyük innen a vasat. Várj. Mindjárt. De hallod, nálam nincsen csákány. Várjál, adok neked. Vagyis hát csákány nem tudok adni, de vasat, ami volt itt, azt adok. 2 darab volt, az egyik a tiéd lehet. Várj, csak még eladom a cuccokat, hogy így akkor... Még több vas. Ó, ebből lesz itt vas cucc, nem kell itt venni. Jó. Lejöttem pici bányászni, majd adok belőle, ha most nem tudsz lejönni belőle. Ez a világ legjobb izéje. Van 9 vasam. Én megvettem egy vascsákát. Itt is van. Úgy még be se kell menni föltenni, mert fölkapom egy megkapom. Merre van még vas? Itt vagy? Aha. Jó. És van még vas. Oda is építsünk fel vasért. És van a vas. Még szén is van ott, amivel ki is égethetjük. Na jó, skacok, szerintem itt az idő, hogy videó vége. Majd a második részben folytatjuk, valószínűleg holnap, nem biztos. De lehet, hogy még haladunk is. Igen, szóval jó kis rész volt. Találkozunk a következőben. Volt velem Zalán, és sziasztok! Sziasztok!